Közeledett egy kétágú fa. Kétágú fa tetejében egy 8 iccés hordó. 8 iccés hordó tetejében két erős faág. Két erős faág tetejében egy csiga. Csiga tetejében egy őrlőmalom. Őrlőmalom tetejében két olajos kanna. Két olajos kanna tetejében két sima mező. Két sima mező tetejében sűrű erdő. Mese, mese, fakakas, üljél csendben, úgy hallgass. Hunyd be szemed, nyisd ki füled, valamit mesélek neked. Egyszer volt, hol nem volt, hetet hét országon is túl, de még az üveghegyen is túl, ott, ahol a kismalac túr, volt egyszer egy szegény ember. Ez a szegény ember egy napon kiment a földre szántani a fiával. Egyet fordul, s felkiált a fia. Édesapám, nézze, találtam egy kulcsot. Azám, mondja a szegény ember, egy kulcs, de jó lenne, ha találnál hozzá egy ládikát is. Ebben maradtak, szántottak tovább, kettőt, hármat térültek, fordultak, egyszer csak megint felkiált a szegény ember fia. Nézze, édesapám, megtaláltam a ládikát is. Na, fogták kulcsot, belepróbálták a zárba, az pont belepasszolt, kinyitották a ládikát, hát uram, fia, mit láttak benne? Hát abban nem volt egyéb, csak egy kurta farkú egerecske. Ha az egérnek hosszabb farka lett volna, az én mesém is tovább tartott volna. De hogy tovább tartson, mondok hozzá egy versikét is. Mese, mese, mátka, pillangós madárka, úri bunda, kopaszegér, ugorjon a nyakadba. Mese, mese, fakakas, bújj a lyukba, ott hallgass, kata, kata, két karas, neked adom, csak hallgass. Most viszik Tanikáné lányát, bíborba, bársonyba, letyefitje, fiketőbe, bíbor lepedőbe. Nem adom a lányomat aranyhintó nélkül, abban pedig hat ló legyen, s mind a hatnak aranyfarka legyen. Hol volt, hol nem volt? Volt a világon egy király, s annak a királynak volt egy gyönyörűséges szép leánya. Elhatározta a király magában, hogy férjhez adja a leányát. Ki is hirdette országvilágnak, hogy aki a leánya kezét akarja megkérni, az jöjjön a palotába. Jöttek is grófok, hercegek, válogatott szolgalegények, napszámosok. Mindenki szerette volna Szélike király kisasszonyt feleségül venni. De a király kisasszonynak volt egy kikötése. Azt mondta, csak ahhoz megy feleségül, aki futásban elhagyja őt. Ki is álltak sokan, de nagy szégyenkezve elkullogtak, mert senki se tudta elhagyni Szélike király kisasszonyt. Abban az időben a szomszédországnak volt egy királyfia. János volt a neve, azt mondja János királyfi. Édesapám, én elmegyek országvilágot látni. Menjél, fiam, menjél, egy kicsit pallérozódjál, ismerkedj a világgal, tanulj, ne ülj örökké itthon a nadrágodon. Fel is tarisnyálta magát János királyfi, és elindult országvilágot látni. Ahogy megy, megy, hát az úton lát egy embert, egy rettentő magas embert. Akkora volt, hogy a feje az eget verte. Kérdi tőle. Te ki vagy, pajtás? Miféle vagy? Mi a mesterséged? Az én nevem Jófutó. Olyan nyúl nincsen, amelyiket én utol ne érném. Nem hiszem el, ellenkezett János királyfi. Ha nem hiszed, nézd meg. Abban a pillanatban ugrott ki a bokorból egy nyúl. Jófutó egyet, kettőt lépett, és elfogta. Na most elhiszed-e? Most már elhiszem. Mondd csak, nem akarsz-e mellém szegődni kenyeres pajtásnak? Szíves örömest, megyek én is világot látni, elmegyünk együtt. Ahogy mennek, ketten mendegélnek, egyszer látják, hogy egy erős nagyember egyik hegyet viszi a vállán a másik helyre. Megáll János királyfi, s nézi, nézi. Hát te ki vagy? Miféle vagy? Mi a mesterséged? Kérdi tőle. Az én nevem
hegyhordó. Egyik hegyet viszem a másik helyre, ha nem hiszitek, meg is mutatom. Egy nagy hegyet felkapott a vállára, mint más a párnáját, s úgy vitte egyik helyről a másikra. Mondd csak, nem csapnál-e közénk? Gyere velünk kenyeres pajtásnak, elvállalunk, gyere csak velünk. Kezet fognak, megbarátkoznak, s mennek hárman. Hát ahogy mennek, mendegélnek, egyszer csak látják, hogy egy nagy, magas ember csak lelövi a nyilával a madarat a fáról. Megáll János királyfi, s kérdi, hát te ki vagy, miféle vagy? Én vagyok jól eltaláló nyillövő. Úgy lelövöm a babszemet a tenyeréről, mint ha ott se lett volna. Próbáljuk csak meg, azt mondja János királyfi. Hamar egy babszemet oda tettek a tenyerére, s jól eltaláló úgy ellőtte, mint ha ott se lett volna. A tenyerét még meg sem sértette. Mondd csak, nem jönnél-e velünk, hívja János királyfi. Dehogy nem, állt rá jól eltaláló, megyek én szívesen. És azzal mentek tovább, és ahogy mennek, találnak egy jó, széles vállú embert. Csak felfújja az arcát, elkezd fújni, hát akkora szél kerekedett, hogy a fák ripit-ropot, mint pozdorjává törtek. Nagy vihar volt. Megállnak, így szól János királyfi. Hát te ki vagy, miféle vagy? Én vagyok szélfúvó, viharcsináló. Egy fúvintásomra a fák pozdorjává törnek. Akkora vihart tudok csinálni, amekkora még soha se volt. Ennye pajtás, gyere velünk, legyél kenyeres pajtásunk. Leszek én szívesen. Hát ahogy mennek, mendegélnek, egyszer csak látják, hogy egy kicsike emberke, akkora, mint az araszom, ott kucorog a földön. A fülét oda tapasztotta a földhöz, csak hallgatózik a kezével visszaint, hogy hallgassanak, János királyfiék, még csak ne is moccanjanak, ne lépjenek. Mikor felállott a földről, azt mondja neki János királyfi. Hát te ki vagy? Miféle vagy? Mi a mesterséged, hogy így a földön hallgatózol? Én vagyok a mindent halló. Ha letapasztom a fülemet a földre, akármilyen messziről meghallom, s megtudom, hogy az emberek mit akarnak, mit gondolnak, mit csinálnak. Hát nem jönnél-e velünk? Kérte János királyfi. Dehogy nem, megyek szívesen. Na, így mennek, mendegélnek. Beértek abba az országba, amelyikben a király kisasszony férhez akart menni. De már senki sem akart versenyt futni vele, mert mindenkit lehagyott. Meghallják ezt a kenyeres pajtások, s előre taszigálják jó futót, hogy menjen, próbáljon szerencsét. Jelentkezik is a királynál. Felséges királyom, életem, halálom, kezedbe ajánlom. Megpróbálkoznék a király kisasszonnyal versenyt futni. Azt mondja a király. Hát, sajnálom az életedet, fiam. Százak próbálkoztak eddig, s mindegyiket lehagyta a lányom futásban. Téged is lehagy, szégyenben maradsz. Hát, próbáljuk csak meg, erősködött jófutó. Na, reggel lett. Kiállnak a király kisasszony és jófutó. A király kisasszony neki iramodott, de jófutó csak lépett egyet-kettőt, csak király kisasszonyt elhagyta. Hely, szörnyen megszégyelte magát a király kisasszony, hogy ilyen csúfság érte, azt mondja a jófutónak. Próbáljuk meg holnap még egyszer. Másnap megint kiálltak. A király kisasszony egy-két perccel hamarabb neki iramodott, de jófutó lépett egyet-kettőt, király kisasszonyt megint lehagyta. Jaj, sírt a király kisasszony rettentően mérgében, hogy ez a csúf, langaléta ember így megcsúfolta őt. Még hogyha az a másik lett volna, János királyfira gondolt, azt nem bánta volna, ha János királyfi lehagyja, hogy a felesége legyen, de ez a langaléta ember, ez nem tetszett neki sehogy sem. Azt mondja a király. Jól van, fiam, látom, hogy jobban tudsz futni, mint a leányom. De három az Isten, igaza? Holnap még egyszer próbáljátok meg. Másnap reggel korán küldött Szélike kisasszony egy szép, nagy, köves gyűrűt jófutónak, hogy húzza fel az ujjára.
Jófutó nagy örömmel fel is húzta, mert nem tudta, milyen az a gyűrű. De az a kicsi zömök emberke, Péterke, a mindent halló, letette a fejét a földre, s tudta ő jól, miben sántikál a király kisasszony. Mert abban a gyűrűben varázsszer volt, aki felhúzta, amikor elindul futni, akkor földbe gyökeredik a lába, nem tud még egy lépést se tenni. Tudta ezt Péterke, megmondta a nyíllövőnek, jól eltalálónak, hogy amikor a király kisasszony megindul futni, s jófutó meg se moccan, akkor hamar lője el a gyűrű kövét az ujjáról, mert ha nem, szégyenben marad. Úgy is lett. Másnap kiálltak egymás mellé, jófutó az ujján a gyűrűvel, és Szélike király kisasszony. Egyszer megindul Szélike király kisasszony, s fut, de jófutó csak állott egy helyben, földbe gyökeredzett a lába. Nyillövő, jól eltaláló, meg neki eresztette a nyilát, s úgy lelőtte a gyűrűnek a fejét, mint a ott se lett volna. Megindult akkor jófutó, lépett egyet-kettőt, s a király kisasszonyt megint lehagyta. Jaj, hogy verte földhöz mérgében magát a király kisasszony, azt se tudta, mit csináljon haragjában. Csak akkor csillapodott le egy kicsit, amikor azt mondta jófutó, hogy neki nem kell a király kisasszony, nem akar ő házasodni. Erre egy kicsit megenyhült a király is, s a király kisasszony is. Kérdi erre a király: hát mit kívántok? Semmi mást, felelik a legények, csak annyi aranyat, ezüstöt kérünk, amennyit hegyhordó el tud a vállán vinni. Na, a király varratott egy hatalmas nagy zsákot, s abba, amennyi aranya ezüstje volt, belé töltötte, de csak félig lett a zsák, megemelte hegyhordós, azt mondja: ez még semmi. Akkor amennyi aranytál, kés, villa, pohár volt, mindent összegyűjtöttek, még Szélike király kisasszonynak az aranycipőjét is belerakták. Akkor megemelte hegyhordó, s azt mondja: na most már elég lesz. Megköszönték a jó barátok, s elindultak, mentek. Mikor jó messze elmentek volna, megszólalt a király: hát, nagy butaságot csináltam, bánom, hogy ezeknek a jöttmenteknek ennyi aranyat, ezüstöt odaadtam. Hallod-e, édes lányom? Fussál csak utánuk, te hamar eléred őket, minthogyha téged is elraboltak volna, s akkor egy regiment katonát utánatok küldök, hogy hozzanak vissza téged meg a tenger sok aranyat, ezüstöt. Úgy is lett. Szélike király kisasszony lépett egyet, kettőt, hármat, s hamar utolérte János királyfiékat. El sem maradt tőlük, örvendett János királyfi is. Igen ám, de egyszer csak szélfúvó, viharcsináló azt mondja: csúf dolog lesz mindjárt itt, jön egy regiment katona, hogy visszarabolja az aranyat, s az ezüstöt, meg Szélike király kisasszonyt. Na csak jöjjenek, csinálok én itt mindjárt olyan vihart, hogy lesz nem ulas. Úgy is lett. Alig, hogy ezt kimondta, néznek vissza, hát vágtatnak a lovak nagy porfelhővel, jön a katonaság. Hátat fordította a jó barátoknak szélfúvó, s egy hatalmasat fújt. Recsegtek, ropogtak a fák, pozdorjává törtek, s úgy elsodorta a katonaságot a lovakkal együtt, hogy még hírmondónak se maradt egy se. János királyfi elvitte Szélike király kisasszonyt az ő országába, az aranyat, ezüstöt pedig szétosztotta a barátoknak. Magának nem hagyott meg semmit, csak a király kisasszonyt. Azt feleségül vette, és még ma is élnek, ha meg nem haltak. Itt a vége, fuss el véle. Megyem már a hajnal csillag lefelé, az én kedves galambom most megyen hazafelé. Lábán van a csizmája, lakos szárú kis csizma, rásütött a hajnal csillag sugára, amerre még édes rózsám kívánom, hogy előtted a rét is tiszta rózsává váljon, az zöld fű is előtted édes almát teremjen, a te szíved holtig el ne felejtsen.